Köszöntelek titeket, itt vagyunk az újabb videóban. Vagyis legalábbis az első videó. Hát nagyon rossz idő van. Nyírkos, esős idő. Hát megint itt vagyunk a szántóföldek körül, itt már elvetettek búzát. Itt is mellettünk is búzát vetettek, és két ifjú emberkével indultunk az első útra. Egyik az a tesóm fia, vagyis mind a kettő az, csak a kisebbik az a Tamás, nagyobbik pedig a Balázs. Hát ezeket a videókat csak jövő héten is lesz egy videó. Hát ez a videó az a jövő heti szombaton lesz, mint ez. És fel is fogjuk rakni most. Majd. Itt látható, ugye itt vagyunk még a szántóföld. Látható, hogy sok mindent azóta már megcsináltak, elvetettek, szántottak, grúbereztek. Hát, Tomi, gyere onnan ki. Hát, már bocsánat, hogy így kell mindig mennem. Hogy így a Balázs meg a Tomikára szólnom kell rá, hogy nem menjenek bele a sárba. Most is sárba mennek, de nem baj. Tomi! Ez egy 7 korság ez a gyerek. Balú, ne! Itt még csak a felét csinálták meg, amit láthatod, hogy kicsit sötétebb rész. Azt még nem csinálták meg. Tomi, ne menj bele a szántóföldbe. Jól szólnak a nyuszinak? De? Na hát ettől fél a nyuszitól. Akkor gyere ki a szántóföldről. De valami rosszat csinálsz, akkor neki mondani, mert fél a nyuszitól. Szóval. Jön. Most egy Balázs közben itt mindjárt pofára esik. Balú, ne csinálj ilyeneket, jó, légy szíves. Balázs, ne csinálj ilyeneket. Ne húzogasd a ravasztot. Belül kukorica volt, amit a videókat készítettem, de nem raktam föl őket, azokban kukorica volt. Itt tesz még mindig az a föld. Tomi! Isten, hát ezekkel nehéz lesz videózni. Így időszakonként. Hát de most ilyen nyírkos időben kell sajnos. Ugye napraforgó volt abban a földben a következőben. Aha, erdő előttiben. Tomi, gyere már ki onnan! Jó, szia, itt hagylak. De. És itt maradsz mellettem. És ugye ez volt. De ebben most, amint látom, nincsen semmi. Szóval szerintem kukorica lesz benne. Itt ebben a nagyon nagy földben volt. Mindjárt mondom micsoda. Hagyma. Hagyma volt benne. Mint látható, újra kimérették a földet. Mert ez a karó eddig nem volt itt. Mindjárt oda is érünk a karóhoz. Balú, nehogy rámenj a gabonáról. Tomi, te meg nem menj ott a vízbe. Mert itt hagylak. Látod, hogy kikarózták újra. Volt egy kő. Ezt kikarózták újra. Nagyjából. Itt a karó. Na hát itt ugye ez volt az a föld.